Sziasztok, a nevem Karolina, üdvözöllek a csatornámon. Az előző videómban, ami majd itt a sorokban megtalálható, szlovén és horvát eseteket mutattam be. Ma 5 svéd gyilkosságot és eltűnést hoztam nektek. Megoldatlan, aktív esetekről van szó, szóval mindegyik után fel lesz téve a rendőrség elérhetősége a képernyőre. A források a leírásban vannak, bár lesz, ahol külön beszélek majd ezekről. A svéd rendőrség weboldalán van egy külön rész, ahol információkat tudhatsz meg megoldatlan esetekről. Minden országban szükség lenne erre. Mint mindig ellenőriztem a földrajzi és más személy és helynevek helyes kiejtését, de így is lehet, hogy egy-kettő kicsit furcsán lesz kiejtve, de ne izguljatok, a képernyőre lesz téve minden. Szerintem vágjunk is bele. Eva-Marie Strandmark. Eva-Marie 1974. október 6-án született Svédországban. 2004-re 29 éves volt, és 3 éves kislányával élt Öljö faluban, a Skanslinjevägen 16-os szám alatt lakott. Kedves és segítőkész, az a barát volt, akihez akkor mentél, ha tanácsra volt szükséged. Kiskora óta fegyelmezett volt, jól tanult az iskolában, és minden nyáron vállalt diákmunkát. Egy ideig az Egyesült Államokban, Atlantában volt au pair, majd egy hotelben is dolgozott Svédországban. Képzett szakács volt, és mindenki szerint nagyon tehetséges volt. Munkahelyén ismerkedett meg azzal a férfival is, akitől majd később lánya született. A kapcsolat aztán megromlott és szakítottak, de gyakran találkoztak a gyermek miatt. Imádta kislányát, az anyaság igazi öröm volt számára, és nagyon keményen dolgozott, hogy mindent megadhasson neki. Az esetünk 2004-ben történik, június 29-e, kedd. Aznap a lányával és az ex-partnerével vacsorázott Óhözben. A férfinak születésnapja volt, és azt ünnepelték. A vacsora után a lány az apjához ment aludni, és Eva-Marie hazament. Otthon átöltözött, majd elment találkozni a barátnőjével a Kristianstad város központjában lévő Biljard Kompanietnek nevezett biliárdbárba. Éjjel egyután nem sokkal érkezett haza, és hogy ezután mi történt, soha nem tudjuk meg. Június 30-a, szerda. Reggel 4 órakor egy újságkihordó füstöt látott kijönni Eva-Marie 2 emeletes házából, és kihívta a tűzoltókat. Mikor azok bementek a házba, a hálószobába, megtalálták a nő holttestét. A nyomozásról is, hogy beszéljünk, az első megállapítása a nyomozóknak az volt, hogy a tüzet az okozhatta, hogy Eva-Marie az ágyban cigizett. A szülei hamar elmondták, hogy a nő soha nem cigizett a házban. Aztán azt feltételezik, hogy ha nem a cigi okozta a tüzet, akkor valószínűleg öngyilkos lett. Később a boncolás kimutatja, hogy a tüdejében nem volt füst, ami arra utal, hogy már elhunyt, mikor a szoba felgyulladt. Később kijelentik, hogy biztosan gyilkosság áldozata lett, de viszont a halál pontos okát nem tudom nektek megmondani, nagyon furcsa megfogalmazások vannak a forrásokban, azt mondanám, hogy megfojtották. Nem láttam, hogy a halál pontos okát nyilvánosságra hozták volna el, szóval ez csak spekuláció. Gyilkosságra utal az is, hogy a konyhában 2 üres üveg bort és 2 poharat is találtak. A ház ajtaja kulcsra volt zárva, mikor a tűzoltók a helyszínre érkeztek, be kellett törjék az ajtót. Az elmélet az, hogy miután hazajött a bárból, valaki meglátogatta. A személy megölte Eva-Marie-t, majd több kisebb tüzet gyújtott a hálószobában, remélve, hogy ez a tűz elégeti majd a házat, és vele minden bizonyítékot megsemmisít. Annyit még megjegyeznék, hogy a nő burgundi-vörös Skoda Felicia autója ház előtt volt, bár az apja szerint ez nagyon rosszul lett leparkolva, ami nem volt a lánya szokása. Az eset megjelent a svéd Eftelis című bűnügyi televíziós műsorban, aztán 2015-ben a Svenska Fall för FBI, vagyis svéd ügyek az FBI-nak műsorban is. Ezeket nem találtam meg online, és nagyon sajnálom, mert sok olyan információ van benne, amit máshol nem találtam meg. Ezen a fórumon azt írják azok, akik látták a tévéműsort, hogy az elmondottak szerint nagyon siralmas volt a nyomozás, és hogy a fő gyanúsítottnak az alibiét évekig nem ellenőrizték. Van egy férfi, aki 2004 óta a fő gyanúsított. Őt többször is kikérdezték, és az volt az alibije, hogy otthon aludt. Később az alibi kicsit változik, de erről nincs sok információ online. A fórumon vannak spekulációk, hogy az ex-partnerről, vagyis a gyermek apjáról van szó, de ezt nem tudtam ellenőrizni sehol. Azt is sokan megemlítik ugyanitt, hogy a gyilkosság után a nagyszülők és a férfi kapcsolata megromlott, és a nagyszülők sokat harcoltak, hogy láthassák unokájukat. Persze azóta Eva-Marie lánya már felnőtt. Mint mindig ezeket az elméleteket fenntartással kell fogadni,
mert egy fórumról származnak. Egy másik gyanúsított is van, egy férfi, akit sokat láttak a ház körül sétálni vagy settenkedni. Róla annyit tudunk, hogy egy fehér férfi a 30-as évei végén, közepes testalkatú és legtöbbször biciklivel volt. 2009-ben a rendőrség elmondja a médiának, hogy még az előző évben kaptak egy névtelen levelet, melyben az író azt mondta, hogy 50 000 koronáért cserébe hajlandó elmondani, hogy ki követte el a gyilkosságot. A levélben azt részletesen megírta, hogy hogyan történt a gyilkosság, de azt nem, hogy ki tette. A rendőrség 2 újságot is kijelölt, hogy ezeken keresztül felveheti velük a kapcsolatot az író, de ez nem történt meg. Ezután még 500 000 koronát is felajánlottak, remélve, hogy meggondolja magát a személy, és végre beszél. De úgy tűnik, nem történt meg. A nő nevében a szülei és barátai létrehoztak egy alapítványt, mely évekig ösztöndíjat biztosított árva gyermekeknek. Az alapítvány sajnos 2018-ban megszűnt. Ha bárkinek bármi információja van a gyilkossággal kapcsolatban, az jelezze a svéd rendőrségnek, a képernyőn lehet látni az elérhetőséget. Anneli Orzsonen. Anneli eltűnéséről nagyon sok információt meg lehet találni a család által létrehozott weboldalon. Itt meg vannak őrizve az esettel kapcsolatos újságcikkek, képek és minden más, amire szükség lehet. Ez a podcast is nagyon hasznos volt. Ez az eset is szerepel az F-Telis című bűnügyi televíziós műsorban. Ha valaki megtalálja, nézze meg, én sajnos nem leltem rá. Van ez a fórumbejegyzés is, ahol az eltűnésről beszélnek az emberek. Mint mindig ezekkel vigyázni kell, mert gyakran tartalmaznak megalapozatlan pletykákat, de ha tudod, hogyan kell ezt böngészni, akkor hajrá. Sokat nem tudok nektek elmondani arról, hogy ki is Anneli. Azt tudom, hogy 1972. december 9-én született, és 2 testvére van. Mosolygós, optimista ember, aki közel állt a családjához. Hässlebyben lakott, ez Algutsrum közelében van, Öland szigetén. Anneli 1997-ben tűnt el, szeptember 18-a, csütörtök. Aznap reggel 25 éves Anneli elment szüleihez, és elmondta, hogy terhes. A baba májusban született volna, és mindenki nagyon örült neki, mert egy ideje már próbálkoztak a párjával. Este aztán partnerével, Andreasszal, aki ugyancsak 25 éves volt, a Ferjestadeni pizzeria Bonitóba mentek, onnan pedig haza. Az este folyamán a szomszédok furcsa hangokat hallanak majd, senki nem megy megnézni, hogy mi lehetett, de mintha a vas ütközött volna valaminek. Szeptember 19-e péntek, reggel 6 óra 30 körül Andreas dolgozni ment. Elmondása szerint ekkor Anneli még ágyban volt, mert később kezdett munkahelyén. 7 óra fele az egyik szomszéd, aki munkába tart, észreveszi, hogy Anneli autója furcsán volt leparkolva. Mikor eljön a 11 óra, a nő munkahelye megpróbálja felvenni vele a kapcsolatot, mert az nem ment be dolgozni. A Kalmar repülőtéren egy étterembe dolgozott. Andreas 17 órakor ér haza, és elmondása szerint egyből érezte, hogy valami nincs rendben, mert a nő autója a ház előtt volt, és furcsán volt leparkolva. Bement a házba, de partnere nem volt ott. Ő ekkor felhívta a családot és az ismerősöket, de ők sem tudták, hol lehet, szóval felhívta a rendőrséget. Öland egyik legnagyobb keresési akciója kezdődött. Az első napokban több mint 150-en keresték a sziget egész területén. Búvárokkal átkutatták a helyi vizeket, helikopterekkel keresték, felásták a nagyobb földterületeket. A rendőrök hoztak úgy szakkereső, mint később hullakereső kutyákat, de azok tudomásom szerint nem jeleztek sehol. A házban nem találtak semmi arra utaló nyomot, hogy betörtek volna, és arra sem, hogy egy behatoló elrabolta volna a nőt. Azt is hamar kizárták, hogy önszántából hagyta volna el a házat, ugyanis otthon hagyta a szemüvegét, ami nélkül nem látott, a kontaktlencséjét is, az aszma inhalátorját, a táskáját és a pénztárcáját is. Arra is rájönnek, hogy ezüstös szürke Honda Civic 85-ös autóját elmozdították, majd visszavitték a ház elé. Az autó furcsán nem egyenesen lett leparkolva. Volt egy horpadás is rajta, később megállapították, hogy tolatáskor a sofőr, akárki volt az, neki ment a kerítésnek. Az egyik fényszóró is be volt törve, és ennek a darabjait később találják meg egy pár kilométerre lévő kavicsos útszakaszon. Ebben a podcastben az egyik főnyomozó beszél arról, hogy Anneli házának közelében, egy lőtér előtt, a földre az volt írva, hogy segítség. A szó alatt volt még egy írás, de azt nem lehetett kivenni. Ez a furcsa nyom nem vezet majd sehova. Mai napig nem tudjuk, hogy ki írta, vagy miért. Nem tudom azt se, hogy ez mivel volt a földre írva. Egy szemtanú később elmondja a rendőrségnek, hogy 18-áról 19-ére viradóan egy szürke autót látott az Ölandi hídon,
Nem lehet bebizonyítani, hogy ez Anneli autója volt, de a főnyomozó szerint innen dobhatták a nő testét a vízbe. Eljön a december, és ekkor letartóztatják Andreast, majd 2 hónapig bent is tartják. Míg őrizetben volt, addig naponta kihallgatták, de végig állította, hogy semmi köze az egészhez. 2 hónap után aztán elengedték, mert nem volt ellene bizonyíték. Andreas és Anneli 3 évvel korábban találkoztak, és 96. decemberében költöztek a Hässelby házba. Sok közvetett bizonyíték szólt ellene, de ezek nagyon gyengék voltak. A szomszédok az éjszaka folyamán hallották, mintha egy autó neki ment volna valaminek. Ugye tudjuk, hogy a kerítésre tolatott valaki Anneli autójával. Egy másik szomszéd reggel 7 óra körül látta Anneli nem megfelelően parkolt autóját. A férfi 6 óra 30 után hagyta el a házat, és ugye nem valószínű, hogy egy ismeretlennek lett volna ideje abban a 30-45 percben betörni a házban, majd elvinni az autót Annelivel benne, és vissza is hozni a házhoz. Az is furcsa, hogy egyáltalán visszavitték az autót. A nyomozás korai szakaszában Andreas munkahelyét átkutatták, ő egy kálmári építkezési területen dolgozott, de itt nem találtak semmit. Majd 1998. januárjában jött egy tipp, miszerint a gyilkosság estéjén a kálmári Söde centrumnál látta valaki Andreast egy kotrógéppel dolgozni. Felásták az egész területet, de nem találtak semmit. 1998. februárjában elengedik Andreast, mert nem volt ellene elég bizonyíték. Úgy tűnik, hogy ezután kihűlt a nyomozás, majd 2013-ra ugrunk. Storafrőben a tengerparton csontokat találtak, és ezeket összehasonlították Anneli fogazatával, de nem ő volt az. Ebben az évben volt az is, hogy Andreas elhunyt. 2018-ban Anneli esete volt az egyik, amit a malmöi Cold Cases csapat átnézett. Aztán a nő szerepelt a Kent nevű banda Jártál című dalának videoklipjében. A videoklip felzaklató, hidegben hagyott pucér reszkető testekre vannak vetítve eltűnt személyek képei, ezzel bemutatva a családok valóságát, hogy soha nem tudhatják, hol van az eltűnt szerettük. Ezt a részt nagyon nehéz elmondani. A személyeket vörös fonál köti össze, ezzel jelképezve, hogy sorsuk össze van fonódva, de azt is, hogy mennyire távol vannak a szeretteiktől, akik nem tudják ezt a vörös fonalat követni és megtalálni őket. Nagyon szíven üt a videó, de azt ajánlom, hogy nézzétek meg. Amúgy szerepel benne Yasmin Sassi is, az ő eltűnéséről itt beszéltem, sarokba fejlesztéve. Mikor eltűnt, valószínűleg egy bézs nadrág, fehér kardigán, vörös kabát és barna cipő lehetett rajta. Ezeket gondolom a házból hiányzó ruhadarabok alapján állapították meg. Anneli 160 cm magas, átlagos testalkatú, válig érő vörös haja és kék szeme van. Ha bárkinek bármi információja van az eltűnéssel kapcsolatban, az jelezze a svéd rendőrségnek, vagy pedig Anneli családjának a weboldalon keresztül. Emil Rydbo. Emil 1987. április 18-án született Svédországban. 1993. december 9-e csütörtök. Hörby községben vagyunk, Skåne megyében. 17 óra van. Aznap egy 2 vagy 3 férfiból álló csapat 2 bankot is kirabolt a városban. Először 17 óra 2 perc körül a Fársuk Frostás Sparbank bankot rabolták ki, és innen 100 000 svéd koronát vittek el. Aztán a pár percre lévő Förening Sparbanken bankhoz mentek, és ezt is megpróbálták kirabolni, innen viszont ismeretlen okoknál fogva nem sikerült semmit elvinni. A források szerint 17 óra 5 perc körül már el is hagyták a második rablás helyszínét. A rablókon balaklavaszerű fejfedő volt, és fegyver is volt náluk. A második helyszínen egy kisebb tömeg gyűlt a bank elé, és ez elég nagy zűrzavart okozott. Kenneth Rydbo és 6 éves kisfia Emil épp a környéken vezettek, mikor a 2 bankrabló kiszaladt a bankból, és beszálltak az épület előtt leparkolt BMW-be. Kenneth apja nem tudta, hogy mi történik, csak azt vette észre, hogy egy fehér BMW tolatáskor erősen nekiütközött az autójának, majd nagy sebességgel elhajtott. A férfi nem hitt a szemének, és dühében elkezdte követni a fehér autót. A BMW megpróbálta lerázni, de amikor ez nem sikerült, pár kilométer után hirtelen megállt. Egyes források szerint hirtelen megállt, más források szerint meg akartak fordulni, mert rossz sávba kerültek. Nem vagyok benne biztos, melyik az igaz. Miután megálltak, a fehér BMW sofőrje kiszállt, és egy AK-4-essel 3-szor rálőtt Kenneth autójára. 2 lövés az autót érte, viszont a harmadik eltalálta az anyósülésen a gyermekülésbe bekötött Emilt. A 6 éves gyermek a helyszínen elhunyt, és a rablók a lövések után elhajtottak a helyszínről. Ha a képernyőre néztek, itt volt az első bank, valahol itt pedig a második.
Itt mennek ki a BMW Kenneth autójának is. Hogy innen merre indult el az autós üldözés, nem tiszta. Ebből a szemcsés képből kiindulva ezen az utcán indulhattak el, és valahol itt történhetett a lövöldözés is. Őszintén sehol nem találtam meg a pontos utcát. Mai napig nem tudjuk, hogy kik voltak a bankrablók, tehát az sem, hogy ki volt a gyilkos. A banki biztonsági kamerák 2 szemét rögzítettek, de van egy elmélet, miszerint lehet 3-an voltak a sofőrrel együtt. Kenneth nem tudta, hogy kiket kezd el követni, és nagy valószínűséggel a gyilkosok nem tudták, hogy egy gyermek is van az autóban. Valószínűleg figyelmeztető lövések akartak lenni, és nem az apát próbálták eltalálni. Ez persze nem enyhítő körülményként mondom, de ez az elmélet. A rablók autóját és a fegyvereket is megtalálták a nyomozók, ezeken voltak új lenyomatok, de nem tudták őket senkihez kötni. Amúgy a BMW-t napokkal korábban lopták el egy malmöi autókereskedésből. A bankrablás helyszínén hagytak egy táskát is a rablók, de ezt nem tudták azonosítani. Ez semmiképp sem egy elfeledett eset. Az évek során többször újra veszik, és más-más nyomozókat tesznek az ügyre. Legutóbb 2015-16-ban tartóztattak le egy 57 éves férfit, és bár úgy jelent meg a médiában, hogy közel vannak a megoldáshoz, a rendőrség végül elengedte őt, mert nem volt elég bizonyíték. Emil történetét többször is bemutatták az Efteris televíziós műsorban, remélve, hogy új nyomokhoz vezet majd, de sajnos semmi. Ha bárkinek bármi információja van a bankrablással, a bankrablókkal vagy a gyilkossággal kapcsolatban, az jelezze a svéd rendőrségnek, itt vannak az elérhetőségek. Niklas Elmberg, 1991 van. 20 éves Niklas a Lund Egyetem hallgatója volt. Matematikát, fizikát és filozófiát tanult, és bár nagyon élvezte az egyetemi életet, úgy döntött, hogy befagyassza az évet, és 6 hónapot Kínába tölt majd. Nagyon izgatott volt, hatalmas lehetőség volt ez számára. A fiúról annyit tudok nektek elmondani, hogy életvidám, magabiztos és jólelkű volt. Legalább 2 testvére van. 1991. szeptember 27-e péntek. Niklas Lundban volt barátaival. Ők búcsúbulit szerveztek neki, ugyanis a fiú pár nap múlva repült volna Kínába. A fiatalok söröztek, beszélgettek és szórakoztak, remek volt a hangulat. Éjfél után van, vagyis 28-a szombat. Ő és néhány haverja a Bantorjethez mentek kaját venni. Ez egy ilyen kioskféle, nem tudom hirtelen, hogy mondják neki magyarul, de felteszem a képernyőre, hogy hogyan nézett ki. Éjjel 2 óra körül fejezték be az evést, és Niklas egyedül biciklivel indult meg a szülei házához, ők Bieredbe laktak. Sajnos soha nem érkezik meg. Mikor egész szombaton nem érkezett haza, és rájöttek, hogy egyik barátja sem tudott hollétéről, akkor a szülei bejelentették az eltűnését a rendőrségen. Szerdáig folytak a keresések, bár nem kapunk infót, hogy hányan keresték, kik és hol. Október 2-a szerda. Ez egy elég viharos nap volt. Egy nő Furulund felé biciklizett a Felje végen úton. Egyszer csak a szeme sarkában egy árokban látott valamit, de ugye hamar el is tekert. Annyira rossz érzése volt ezzel kapcsolatban, hogy eldöntött, hogy visszafordul. Mikor odaért, egy másik biciklis már megállt, és együtt nézték meg, hogy mi volt az árokban. Niklas holttestére bukkantak. Pontosan nem tudom, hogy hol találták meg, de valahol erre, Felje település közelében. Niklast meggyilkolták, többször leszúrták, a sérülések nagy része a nyakán és a mellkasán volt. Ahogy mondtam, ez egy esős szerdai nap volt. Niklas szülei otthon várták a fejleményeket, és közben meghívták a fiú barátait egy vacsorára. Az anyuka mondta egy interjúban, hogy segített neki feldolgozni az eltűnést, és tudta, hogy a fiatal egyetemistáknak mindig jól jön, ha valaki főz nekik. A vacsorát a rendőrség zavarta meg, elmondták, hogy megtalálták Niklast. A rendőrség úgy gondolja, hogy a testet elmozdították, vagyis nem ott ölték meg a fiút, ahol megtalálták. A gyilkos fegyvert nem találták meg, nagyon véres, agresszív támadás volt, bár úgy tűnt valamennyire, hogy őt meglephették, mert testén nem voltak védekezésre utaló nyomok. Biciklije ugyanazon az útszakaszon volt, körülbelül 2-3 kilométerre a testétől. Ezt nem a rendőrség találta meg, hanem pár nappal korábban egy csapat fiú, akik épp Lund felé vezettek. A fiúk egy füves résznél álltak meg, mert WC-re akartak menni, hogy fogalmazzak így, és megtalálták a biciklit, és magukkal vitték. A test felfedezése után egyből bejelentették a rendőrségnek, hogy náluk volt a bicikli, és hogy hol találták. Őket soha nem tartották amúgy gyanúsítottnak. Nem rabolták ki, megtalálásakor mindenek kamerája, pénztárcája is nála volt. Azért elhetett 3 napba, hogy megtalálják, mert az árokban és az árok körül magas volt a fű. A rendőrség nagyon sok hibát elkövet a nyomozás során, nagyon felszínes kutatást végeznek a helyszínen. Niklas szemüvegét hetekkel később egy tévéstáb találja meg a fűben.
Később pedig egy gyanúsított házában felejtenek olyan jegyzeteket, melyek bizalmas információkat tartalmaztak a nyomozásról. Aztán beszéljünk a gyanúsítottakról. 2 fő gyanúsítottról tudunk. Az egyik egy helyi bűnöző és drogfüggő, akit a 80-as, 90-es években többször is elítéltek kisebb rablások miatt. Ő többször is bevallotta ismerőseinek, hogy ő gyilkolta meg a fiút, és az ismerősök pedig feljelentették. Viszont soha nem tudták rábizonyítani, évekkel a gyilkosság után aztán elhunyt. Nem találtam meg a nevét sehol, de azt hiszem a helyiek tudják, hogy kiről van szó. A második személyt 2013-ban tartóztatták le, ő az előbb említett gyanúsítottnak az egyik ismerőse volt. Mire kikérdezték, már 60 éves volt. Ő azért is volt gyanús, mert a 90-es években nagyon közel lakott a test megtalálásának helyszínéhez, egyes források szerint ugyanazon az út szakaszon lakott. Az év végére a vádakat dobták ellene, és elengedték. Niklas emléke mindenkiben él, aki ismerte, és abban is, aki csak hallott az esetéről. Hatalmas fájdalom és csalódás, hogy a gyilkost mai napig nem kapták el. Az évek során a családja megbizonyosodott, hogy a fiúk rövid élete hatalmas nyomot hagyjon maga után. Niklas szülei támogatták a lundi áldozatsegítő központ létrehozását. Ez egy segélyvonal, amely, ha jól tudom, mai napig létezik. 1993. októberében a Niklas Elmbej Alapítvány is létrejött, mely 2011-ig éves ösztöndíjat ajánlott fel 8. osztályos diákoknak. A szülők meg annyi iskolában tartottak előadásokat a gyászról, az erőszak ellenességről, és hogy mennyire fontos az emberiség megtartása egy gyakran igazságtalan világban. Fiútestvére Péter egy dalt is írt az emlékére, a dal címe Miért kell elválnunk. Ha tudok, akkor ebből lejátszok egy részt is, de ha nem, akkor itt lesz a sarokban, és mindenképp hallgassátok meg. A család tartotta a kapcsolatot más erőszakos bűntények áldozatainak családjával is, és segített nekik a gyászban. 2017-ben aztán Niklas édesanyja elhunyt úgy, hogy nem tudta meg, ki gyilkolta meg a fiát. A temetésre több százan mentek. A nő nagyon fontos pillére volt a közösségnek, és ő és a családja több évtizedes munkája meg annyi életet változtatott meg. Úgy tűnik, ez halála után is folytatódik majd. Az anya nevében is létre szeretnének hozni egy alapítványt, amely ugyancsak a közösséget segítené. Ha bárkinek bármi információja van a gyilkossággal kapcsolatban, az jelezze a svéd rendőrségnek, itt lehet nekik írni. Eva Söderström. Az eset főforrása a Kosta Archívum által összegyűjtött újságcikkek és blogbejegyzések. Erről a weboldalról van szó, és eredetileg azért jött létre, hogy egy másik hírhedt svéd gyilkosság iratait összegyűjtse. Katrin de Costa esetéről van szó, őt 1984-ben gyilkolták meg. Ez egy mai napig megoldatlan ügy, hát attól függ, kit kérdezel, és biztos fogok róla majd beszélni, de egy külön videóban. Ma már más esetekkel is foglalkozik az oldal, és a mai gyilkosság bemutatásához ez elengedhetetlen volt. Olyan cikkeket találtam itt, ami sehol máshol nem elérhető. Mint a többi esetnél is, itt is létezik egy flashback poszt több mint 1000 oldal megjegyzéssel. Ebben az esetben nem igazán ajánlom, csak maximum az első 500 oldalt. Mára kicsit túl sok lett itt az összeesküvésbe folyó találgatás, és sok vad elméletről beszélnek. Az ilyenek biztosan hasznosak valamire, de az én csatornámon nincs helyük, de ahogy már mondtam, böngészni fórumokat amúgy is nagyon elővigyázatosan kell. Ezen kívül lesz még egy-két újságcikk és videó is a leírásban. Svédországban vagyunk. Éva egy beszédes, szociális és nagyon aktív lány volt. Tipikusan az az ember, aki soha nem unatkozott. Ami a szívén, az a száján, ha valami nem tetszett neki, egyből kimondta. Imádta az állatokat, főleg a lovakat, több lova is volt. Van legalább egy fiatalabb lánytestvére, ő ebben az interjúban beszél arról, hogy mennyire felnézett Évára. Éva volt a szociálisabb és a beszédesebb, ő pedig a csendesebb, visszahúzódóbb. Ezek a különbségek, minthogy eltávolították volna, inkább összehozták őket. Imádták egymást, és ezért különösen tragikus, hogy ő lesz az, aki megtalálja majd a holttestét. Amúgy, ha meg akarjátok nézni az interjút, előre szólok, hogy nagyon megrázó, érthetően rendkívül nehéz neki erről beszélni. Éva nemrég találta egy lakást Sundsvallban, ahol egy helyi iskolában volt pályaválasztási tanácsadó. A pontos elnevezés svédül ez, ha valakinek van egy jobb fordítása, akkor mindenképp írja meg a hozzászólásokban.
Már a lovaknak is talált egy közelebbi istállót, hogy könnyebben tudjon rájuk vigyázni. Bár Sundsvallban dolgozott, minden hétvégét Kramforsban töltötte a szüleinél. 1987. szeptember 25-e péntek. Éva épp egy lóversenyre készült, és elment meglátogatni egy ismerősét, Pét, aki segített volna neki átszállítani a lovakat az új istállóba. Éva, lánytestvére, a lánytestvér kutyája Laban és egy női ismerős mentek P-hez megbeszélni a lószállítás részleteit. A férfi teljes neve szinte sehol nem található meg a forrásokban, szinte, de itt én csak P-nek fogom nevezni. A férfi Éva lánytestvérének ex-pasia volt. Ha olvastok más helyen erről, vagy néztek más videókat, ne lepődjetek meg, ha eltérő információkat kaptok. Ahány cikket olvastam, annyi különböző változatot kaptam. Szerintem az a legbiztosabb, hogy legalább 4 személy plusz a kutya találkoztak aznap, míg az is nagyon zavaros, hogy kinek a kie volt ez a férfi. Később elmondottak alapján én abban hiszek, hogy P a lánytestvér exe volt. Fiatalok beszélgettek, alkoholt is fogyasztottak, és ekkor még minden rendben volt. A lánytestvér az első, aki elhagyja a bulit, ő új pasiával ment egy 11 kilométerre lévő városba. Mivel esett az eső, Évát a női ismerőse vezeti majd haza 22 óra 55 körül. A képernyőn van egy térkép. Innen vezettek be, itt laktak Éva szülei, és körülbelül mikor ideérnek, akkor Éva megkéri az ismerősét, hogy tegye ki, mert lábán WC-re kellett menjen, és még sétáltatni akarta a kutyát. Éva soha nem érkezik haza, de eltűnését csak másnap szombat délután jelentik be. Gyakran volt, hogy barátoknál aludt, és bár furcsa volt, hogy nem szólt, tényleg arra gondoltak szülei, hogy csak elfelejtette. Bejelentették az eltűnést, de még mielőtt jelentős keresés indulhatott volna, megtalálták a holttestét. Egy szomszéd, aki a környéken sétált, egy füzetet talált a földön, amin Éva neve volt. Messzébb pedig a fák között egy testet látott. Elkezdett szaladni ekkor a család házához. Éva lánytestvére épp akkor ért haza, és hallotta ezt az egészet, és az erdős részhez sietett, ahol megtalálta a testvére holttestét. Testet körülbelül itt találják meg, alig 150 méterre az otthonától. Az elmélet, hogy az úton sétált, amikor valaki behúzta vagy bevonzolta a fák közé. Éva a hátán feküdt, és csak rövidujjú pólója volt rajta. A többi ruháját a teste mellett találják meg, egyes források szerint rendezetten összetűrve, más források szerint csak egymásra téve. 11-szer szúrták meg, 10 a felső testén érte, egyszer pedig hasba szúrták. Nem tudjuk, hogy megerőszakolták-e, mert a rendőrség szerint ezt nem lehetett megállapítani. Laban Éva mellett volt, a kutyát egyszer nyakba szúrták, és hagyták elvérezni. Az, hogy sikerült a kutyát nyakba szúrni, magában sok kérdést hagy maga után. Laban egy finn spitz volt, egyáltalán nem szerette az idegeneket, és nehezen engedett embereket közel magához és gazdájához. A gyilkos fegyver valószínűleg egy 24 cm-es dupla élükés lehetett, de soha nem találják meg. Az aznap esti erős esőzések minden nyomot elmostak. Éva testén sem ondó, sem nyál, sem a más a gyilkoshoz tartozó testi folyadékot nem találtak. Viszont a körmei alatt találtak feltételezetten a gyilkoshoz tartozó DNS-t. Akkoriban sajnos a technológia nem volt elég jó, hogy DNS profilt tudjanak készíteni, és hogy azóta próbálták-e, azt egyik forrás sem írja. Pont mint az előző esetnél, itt is sok kritikát kap majd a rendőrség, mert sok mindent, például helyszínelő felszerelést a helyszínen hagyta. Szóval beszéljünk egy bizonyos piros bicikliről. Sok tippet kap a rendőrség egy elhagyatott piros bicikliről, amit a gyilkosság estéjén szemtanúk láttak. A bicikli az oldalára volt dőlve az út szélén, nem messze a gyilkosság helyszínétől. A képre nézve itt volt a feltételezett bicikli, és itt találták meg a testét. Az első szemtanúk egy fiatal pár volt, ők 23 óra 15 perc körül vezettek el a bicikli mellett. Több más szemtanú is látta ezt a biciklit, olyan éjjel 2 óra 40 perc körül. Már nem volt ott, mikor a testet megtalálták, és mai napig nem tudja a rendőrség, hogy ott volt-e egyáltalán, kié volt, és miért volt ott. No már most P, vagyis a lánytestvér exe, az, akihez aznap mentek, azt mondta a rendőrségnek, hogy miután a többiek elmentek, és eltelt 1-2 óra, furcsa érzése lett, és félt, hogy Éva nem jutott haza biztonságban. Egy forrás szerint felhívta a szülők házát, de azok nem vették fel a telefont. Ekkor elindult autóval a család háza felé, ez 0 óra 30 körül volt, de ő nem látta ezt a biciklit. Valamiért csak odáig ment, és nem tette meg azt a 100 métert a házhoz, hogy valóban megtudja, hogy a lány biztonságban hazaérte vagy sem. Aztán beszéljünk a gyanúsítottakról. Az első a biciklis férfi, sok bicikliről van szó ebben az esetben amúgy. 6 nappal a test megtalálása után egy személy névtelenül bejelentette, hogy a gyilkosság estéjén
22 óra körül a környéken volt, mert a kutyáját sétáltatta. Egyszer csak elszáguldott mellette egy biciklis férfi, majdnem el is ütötte. Mikor ahhoz a részhez ért, ahol később megtalálták Éva testét, a kutyája furcsán reagált. Először nem gondolt semmire, de aztán, mikor megtudott a gyilkosságról, akkor összekapcsolta az információkat. A férfi, akit látott, 185 cm magas lehetett és vékony testalkatú, kék kabát volt rajta, és egy nadrág, amit ennek a típusnak neveznek, és körülbelül így néz ki. A színben nem vagyok biztos, de hogy ez a típusú nadrág volt. Szürke sapka volt rajta, kék csikokkal, és a biciklién nem volt hátsó lámpa. Egy kis fekete táska volt a bicikli hátsó csomagtartóján. Mai napig nem találták meg ezt a férfit, és ahogy látom, nem kapcsolták össze ezt a biciklit azzal a piros biciklivel. Sok más gyanúsított is volt az évek során, csak azokról fogok beszélni, akit nem sikerült tisztázni, vagy kizárni. Egy szemtanú látott egy férfit a gyilkosság utáni napokban a gyilkosság helyszínén. A férfinél egy zseblámpa volt, és mintha keresett volna valamit. Soha nem tudjuk meg, ki volt. Aztán egy ülangeri idős pár felhívta a rendőrséget, hogy egy színesbőrű férfi, így van írva a forrásokban, megállította őket az utcán, és furcsán viselkedett. A férfi nem beszélt folyékonyan svédül, és saját festményeit próbált eladni, azért volt érdekelt az ügyben, mert egy piros női biciklit vezetett. Miután a nyomozók megtudják, hogy több bicikli is érintett az ügyben, a fő gyanúsított egy 40 éves helyi férfi lesz. Őt arról ismerték, hogy biciklivel közlekedett mindenhová, és egyes források szerint több nőt is molesztált, valamint egyszer megpróbált betörni a szomszédja ugyancsak egy nő házába. Bár volt alibija a gyilkosság idejére, ez nem lehetett valami szolid, mert hónapokig nyomoztak utána. Átkutatták a lakását, és vérmintát is kértek tőle. A kihallgatások során nem tudtak meg sokat a nyomozók, ugyanis a férfi nem beszélt értelmes mondatokban. Nem értem, hogy ezt okkal tette, vagy pedig volt valamilyen fajta értelmi fogyatékossága. Egy ismerős azt állította, hogy találkozott férfivel az este folyamán, ez csak pár órával Éva gyilkossága után lett volna, de nem tűnt úgy, hogy megölt volna valakit. Tiszta volt a ruhája, és nem azt viselte, mint az a kutyasétáltató leírt. 5 nap után el is engedték. Bár elengedték, a rendőrség nem adta fel. Több mint 8 évig ő volt a fő gyanúsított. 1989-ben többször kihallgatták, majd 1996-ban teljesen kizárták, mint lehetséges gyilkos. Ennek ellenére sokak szemében még mindig ő a fő gyanúsított. Aztán beszéljünk P-ről is. P, a lánytestvér exe, mindenki elmondása szerint bele volt zugva Évába. Ő nem viszonozta a férfi jelzelmeit, mást kedvelt. Nem volt barátja, csak mást kedvelt. Ha a források igazak, akkor P soha nem volt gyanúsított a rendőrség számára. Ez meglepne, ha igaz lenne, mert a férfi elképesztően furcsán viselkedett. Már mondtam, hogy a gyilkosság estéjén számunkra ok nélkül elment ellenőrizni, hogy Éva hazaérte, mert rossz érzése volt. Ha jól tudjuk, ő nem tudta, hogy az ismerős nem pontosan hazáig viszi, szóval mitől félt. Valamikor az este folyamán aztán elmentek klubba, és az ismerősei szerint csuromvizes volt a ruhája, ugye aznap esett az eső. Mikor megtalálták Éva testét, akkor a lánytestvér felhívta P-t, aki egyből a helyszínre jött. A lánytestvér szerint a férfi egyből jó helyre ment, pedig ő nem adott neki pontos útbaigazítást a testhez. Mikor meglátta Éva testét, akkor zokogni kezdett, és nem volt hajlandó elmenni, mikor a rendőrség megkérte rá. Ők nyomozni akartak, de a férfi nem mozdult. Majd megfenyegették, hogy letartóztatják, és csak akkor ment el. Szóval 2016-ban Éva esetét bemutatták a Svenska Fall för FBI, vagyis Svéd ügyek az FBI-nak második évadjának első epizódjában. Elméletileg az egész sorozat fenn van a TV4 Play oldalán, és ingyenesen meg lehet tekinteni, de csak Svédországból. Ha VPN-t próbálsz használni, akkor kírja, hogy a VPN nem elfogadott. Ha valakinek van trükkje, hogy ilyenkor mit lehet csinálni, akkor írja meg a hozzászólásokban. Erről az epizódról sokat beszélnek ezen a fórumon. A fórum szerint az egész epizód arról szól, hogy P-t gyanúsítják. Az elmélet, amit bemutatnak az, hogy a férfi megvárta, míg Éva hazaindul, majd autóba szállt és követte őket. Mikor Éva kiszállt az autóból, akkor követni kezdte és megölte. Ezért volt az is, hogy a kutya nem támadta meg, ugyanis ismerte őt. Ez csak egy elmélet, spekuláció, nem én állítom, csak ezt olvastam az interneten. Aztán ugrunk az időben, 2017 van. A rendőrség egy tippet kap, miszerint Éva egy bérgyilkos áldozata lett. A névtelen tippadó azt mondta, hogy valaki 10 000 svéd koronát fizetett, hogy megöljék a lányt.
Ha jól értem, úgy a gyilkos, mint aki felbéreltem, meg lett nevezve ebben a levélben. A rendőrség behívta a két szemét, ki is kérdezte őket, de nem írnak semmit arról, hogy vezetette ez valahova. Sajnos ennyit tudok nektek Eva esetéről elmondani. Ha bárkinek bármi információja van a gyilkossággal kapcsolatban, az jelezze a svéd rendőrségnek, itt lehet nekik írni. Ezek voltak a mai esetek. Nincs más hátra, mint hogy őszinte részvéten fejezzem ki Eva Marie, Emil, Niklas, Eva és Laban elvesztése miatt. Anneli családjának kitartást és erőt kívánok, remélem minél hamarabb megtudják, mi történt lányukkal és unokájukkal. Ezekről az emberekről, a szeretteikről nem feledkezünk meg, itt vagyunk és beszélünk róluk. Ez volt a mai videó, köszönöm szépen, hogy itt voltatok és meghallgattátok. Mint mindig, legyetek jók, vigyázzatok magatokra, és találkozunk később. Sziasztok!